Mindenki életében van egy olyan sötét időszak, amire nem szívesen emlékszik vissza. Na, nekem pont ilyen volt az általános és a középsuli. Viszont ebben a videóban csak az utóbbiról lesz szó. Miután lehúztam 8 évet egy falusi kis általános iskolába, a gimnáziumot már egy a város szívében lévő eléggé népes létesítménybe kezdtem. Szóval ez a suli egy egyházi iskola volt, és hát elég érdekes egy egyházi iskolába járni, főleg úgy, hogy nem vagy keresztény. Miközben a reggeli áhítatokon nagyban nyomták az igéket, én csak ott ültem, és így ne, miért? Miért mondják azt, hogy csak egy életünk van? De persze nem ez volt a legrosszabb dolog a gimnáziumban, hanem az a rakás velem egykorú gyerek, akikkel egy terembe zártak. Hogy is mondjam, az osztályomban több gyökér volt, mint egy fenyőerdő talajában. Jó, voltak normális emberek is, de ők mindig másokkal barátkoztak inkább. De természetesen pattásnak mindig a köcsögök jutottak nekem. Most, akit ki szeretnék emelni, az csak egy gyerek. Anonimitás kedvéért hívjuk Evelynnek. Folyamatosan videózott engem. Levideózta, hogy szünetben eszem, ahogy fújom az orrom, vagy ahogy tüsszentek. Pluszba csinált rólam még vagy 10 képet naponta. Most nem akarok random számokkal dobálózni, de 5 gigabyte terhelyett tuti elfoglaltam a telefonján. Aztán az osztályunknak volt 3 plüssállata, amik még a ballagási pólónkra is rákerültek. Valami 9-es adománygyűjtésről maradtak ott, és az évek alatt az osztály kabaláivá váltak. Ők voltak Kokó a béka, Gyömbér a rénszarvas és Elesdi a répa. Ezeket szünetbe előszeretettel tetoválták mindenféle hülyeségekkel, démont idéztek velük, vagy épp ész nélkül dobálták őket az osztályterembe. Egyszer az egyik szünetben engem vettek célba az egyikkel. Aznap eleve rossz napom volt, meg elegem mindenből, szóval megfogtam azt a répát, kisétáltam vele az ajtón, és kivágtam az első emeleti ablakból. És Evelyn jó voltából erről még videó is készült. Én ezt nem hagynám, panna! Az órák közti piszkálódás a plüssállatdobálásba kiismerült. Jó, egyszer volt, hogy egy esernyőt dugtak a képembe, de annyi. Na, de térjünk is rá a tanárokra és az órákra. És most a tesiről nem lesz szó, mert azt már egy előző videóba kiveséztük. Kezdjük is a gimis tanárok keresztapjával, a Hittannal. Első évre kaptunk egy olyan oktatót, aki még csak tanári végzettséggel sem rendelkezett. De őszintén szólva, nem ez volt a legnagyobb bajom vele. Órák elején egy bibliával a kezébe járt körbe a terembe, és a következőt csinálta. Voltál vasárnap templomban? Igen. Voltál vasárnap templomban? Igen. Voltál vasárnap templomban? Nem. Pogány. És nem ez volt az egyetlen dolog, amire harapott. Az egyik csoporttársam előszeretette a Hortocovban a haját, és amikor ezt a tanár meglátta, oda ment hozzá, és így rákiabált, hogy egy férfi, ne pedig Pikachu! Az óráin az oktatás pedig valahogy így folyt. A zsoltároknak különböző fajtái vannak. Nem zsoltárok, imádkozó zsoltárok, és átkozó zsoltárok. Tanár úr, mire valók az átkozó zsoltárok? Szerintetek én mit szoktam rátok olvasni, hittan órák után? Mi a neved? Borbála. Szép név. Főleg, mert benne van a bor és a bál. Gyerekek, mi van az osztály is én köztem? Ó, tanár úr, én tudom, háború. És nem ő foglalta el a helyet a rossz tanárlistám legfelső blokkjában. Nem. Az a hely az ének tanárnak járt. Az a nő maga volt a sátán. Nem, bocs, még annál is rosszabb. Ha őt is a sátánt összezárnák egy szobába, akkor az utóbbi 10 perc után már a sarokban sírt volna. Szóval, amikor bejött órára, mindig elkezdte az édesgető dumáját, hogy remélem mindenki kellemes napra ébredt, ma gyerekek is már alig várjátok, hogy együtt énekeljetek velem. Szóval, ezen a órán a 18. századi klasszikus... nem tudod, hogy volt-e már a lecke? ...tanulni. Max, te most komolyan belebeszéltél a mondandómba? Mégis hogy van képed zavarni az óra menetét?
Elnézést, tanárnő, én csak... Hát ezt nem hiszem el, gyerekek. Tudjátok, hol kéne lennie ennek az egész osztálynak? Az óvodában. Mert mindannyian olyan agyi szinten vagytok, és fogalmatok sincs, hogy mi az a tisztelet. Add ide az ellenőrzetet, ezért most kapni fogsz egy szaktanárit. Ez most énekóra vagy vallatás? Esküszöm, ha még 10 percig ezt kell hallgatnom, ki fogok ugrani az ablakon? Nem is lehet érteni, hogy mit énekelnek. Hát persze, hiszen a tanár azt mondta, hogy ez a szlovák szinkronos változat. Még szép, hogy nem értjük. Blue, ez magyarul van. Mi? Rendben, gyerekek, akkor jöjjenek az óra végi kérdések. Aki rosszul válaszol, az egyest kap. Szóval, akkor, Fanni! Mi volt a film tanulsága? Kérem, tanárné, az, hogy meg kell tanulnunk egyensúlyt tartani a családi és a nemzeti kötelezettségeink között, valamint, hogy mindig hűségesnek kell lennünk a hazánkhoz. Jól van, na ülj le. Egyes. De, tanárné, mi volt a baj a válaszommal? Semmi, csak az, hogy én nem ezt a fajta megközelítést akartam hallani. Ahogy mondtam, rosszabb, mint a sátán. Igen, a tanárok előszeretettel kínoztak minket a hangszoros 4K felbontású digitális kivetítővel. Az énektanár dobhártya durrasztó operákat hallgattatott velünk. Addig a második héttan tanárunk bortuszos videókat mutatott nekünk. Megcsonkintott véres csecsemőkről. Vagy épp az Insidience nézette velünk. Komolyan mondom, a biológia órák gusztusosabbak voltak, mint az. Apropó, biosz. Rendben, gyerekek. Ezen az órán egyrészt szó lesz a házi állatokról. Ó, tanár úr, önnek van valami házi állatja? Nem, viszont múlt héten kaptam 2 a bés lányoktól. És erre elővett a táskájából 2 darab tamponállatkát, és letette őket a tanári asztalra. Az óra további részében a tanár nem tudott tanítani, mert annyira röhögött az osztály. Amúgy a biosz tanárunknak nagyon jó sztoriai vannak a dél-amerikai kalandjairól, amiről tervezek teljes animált történetet csinálni. Ezt a részt most már befejezem, mert így is hihetetlenül hosszú lesz, és le fog rohadni a kezem, mire ezt a sok jelenetet megrajzolom. De mielőtt még elköszönnék, szeretnék nektek valamit bemutatni, ami nagyon jól fog jönni, ha nehezen tanuljátok a törét. Igen, egy verseskönyvről lenne szó, ami rímbeszedett magyar történelem név alatt fut, és ingyenesen le tudjátok tölteni a Mac-ről. Könyvírójának van egy YouTube csatornája is, Durmol néven, ahol vannak feltöltve animációk a versek repesített változatából. Legutóbbit ráadásul Ungdani csinálta, szóval mindenképp csekkoljátok le. A könyv és a videó linkje is megtalálható a leírásban. Visszatérve a sulimra, szerencsére azóta már leérettségiztem, és már egyetemre járok, ami 100 000 milliószor jobb, mint a gimnázium. Itt vége is van a történetnek, én Blue voltam, a következő videóban találkozunk, addig is sziasztok!